Sziasztok, ez itt a Martin videó, és most elkezdjük. Na, és akkor mondhatom, és akkor itt az én petám, ugye, hogy itt a bűn. Ez egy kirobbanó van. Na nézzük, na látom így, és akkor nem mutatom, hogy akkor most elmegyek a PH-ba, úgy én szoktas, mindjárt pénzt. Jaj, lady, minipig. Azt hisz, cuki, de akkor szóval és akkor itt vagyok. Nem nagyon hallgatok ez a sors, mert nem például bejutott össze. És ilyenkor vigyáznom kell, mert hát, hogy itt lesznek szörnyek. Nagyon szívós lesz. Na, és nincsenek. És ez hogy van az égben ez a balkát, ezt megkérdezhetném. Ki tudja. Most az egyik haveromtól kaptam ezt a lakást. Ezt a izét. Nem a lakást, hanem a felhasználót. És akkor most és akkor az egyik barátom csináltatott egy warpot, ahol beírjátok simán warpmasszövet, skinverseny, a masszöveket kötőjelvel skinverseny. Ma elkötte, megint haldoklik. És közben megint nincs a szörny. Nem szoktuk szörnyű. De az akkor olyan csinálnak, és nem lehet nem külni. Csak így van lehet jönni. De nem láttam, hogy gyerem, úr. Isten. Nem. És eddig nem láttam szörnyet. Azért már itt hatásom, most meg van GT-n. Ligát is itt az itt-én felmond. Visszahogy bele. Nézzük, itt egy új folytatásban, akkor most akkor várjunk. Hát akkor most ezek kik? Úristen, minden autó. De jó. Hali, de jó, adott le az utat. Na milyen jó. Arra néz, öreg emberek, ez. De jó. Ezt követem ezt a gyereket. Val az úton. Mi most sprint vagyok. Akkor ez a zombi a nem tudom. Akkor most elmegyünk hanem igen, van ki egy másodperc. Igen, itt vagyunk a piacon, oda itt felgállom, nagyon fontos, hogy mindenhol ide. És igen, mindenhol tudok warpot csinálni. És igen, itt van piac. Nézzük, hogy mennyi van. Majd nem lehet megnézni, csak elkem. Most nem fel, krám se van nyilván. És ezek nincs. Én csak azért nem szóltam. Bele, mert a Liberty City-be úgy beközelített a repülőt, hogy látjuk. Akkor halljál meg, hogy hallgatunk. Na, nem tudjuk nézni, mi van. 4310. Hát igen, azért volt ennyi, mert 5000 volt, csak nem tudom, mit tettem. És akkor az egyik barátom, aki adta ezt a felhasználót, ő adott nekem 500, nekem volt 130, ugyan csóró volt, de adott, mert megkértem,
az egyik gyereknek, aki a barátja volt, Jeff Bruno 14, úgy hívják, és őtőle kapott ő neki utalt 10 000 forintot, én még jöttem tőle. Azt mondtam, hogy 100-at, ő megadott 5000-et, az nem semmi, nagyon nehéz. Neki még így is van 86 000 szám. De nem tudom. Ja, volt, most mondja a tesóm, hogy nem 86 000, hanem 75 000 van. 10 000-ről többet tudtam tudni, hát tök jó. Tőle, nyomaj, de jó, visszaváltalak. Megint. És megint nézelni fog a spókom. De jó, okos. Igen, csak úgy szól, hogy egy idő után el fog tűnni a pókotok, vagy a pitetek. Nem azt jelzi, hogy ki törlődött, hanem megnyomjátok az ü betűt, mire akkor egybe pöccö, és akkor ide teleportál hozzátok. Ja, és igen, azt még nem mutatom, hogy Petname, és akkor itt van Petname, és akkor ide beírjátok tök mindegy milyen nevet, és én beírom, hogy GF, és akkor az a neve. Nekem mondjuk az a neve, hogy XD-ről. Azt mondjuk azért. És úgy tudtok csinálni Petet, hogy beírják lasszóval, elmentek, beírjátok, hogy Warmore, és akkor kinyírjátok a lasszóval a embert. Nem van, XD-ről. Akkor, sziasztok! Bye!